Vérprofik vagyunk. Figyelj! Na hát az a helyzet, hogy én is voltak épp... Egy rohadt nagy zöld Bugattival fogunk hazajönni. You know man, Lizzie the Queen is a half Hungarian chick. Kezd el? Kezd el, forog! Figyelj! Jó napot! Honnan ajtóból? Igen, ajtóból. Innen belőle semmi. De úgy, hogy nyitva van az ajtó? Figyeljetek, az van, hogy most ki is basztak innen minket gyorsba, de azért jó fejek voltak, mert megengedték, hogy az ajtóba nyaljuk a talpunkat. Na hát az a helyzet, hogy én is voltak épp... De beszéljük meg, hogy mit mondunk. Várjál. Figyelj Ferika, amikor rád nézek, akkor kezd el, jó? Meg ne várjál semmit, hanem kezd el mondani, hogy igen, én meg azért vagyok itt, mert, jó? És akkor nyomjad. Na figyelj! Szavaztok! Kitaláltuk, hogy elmegyünk Londonba, a London expedíció. Én itt lakom a Kálvin téren, de a faszom tele van abból, hogy itt minden reggel arra ébredek, hogy kibaszott oltári nagy őslénygépek túrják a földet. Ferikét is visszük magunkkal. Na hát az a helyzet, hogy én is voltak épp elegem van itt ebből az egész kuperájból, és mivel kitaláltuk, hogy pénzt akarunk csinálni, ne lépünk nyugaton. Én nem voltam 20 éve nyugaton, a tengerben. Jó, van, figyelj, az a lényeg, hogy azt fogjuk csinálni, kimegyünk, és rohadt nagy sztárok leszünk, ne szólj bele. Rohadt nagy sztárok leszünk, és kibaszott sok pénzt fogunk keresni, és nem itt fogunk elrohadni élve, mint az összes ismerősötök meg a haverjaitok, hanem egy rohadt nagy zöld Bugattival fogunk hazajönni, úgyhogy tele lesz a bankszámlánk, és az adóhivatal bekaphatja. Példát mutatunk mindenkinek, mint az úttörők. A vérprofik vagyunk, és én Samantha Fox-szal akarok találkozni. Rod Stewartnak beolvasok, nagyon keményen, mert elég volt ez a bohóckodás. Az elején, a karrierje elején még felnéztem rá, de nem, semmi. Aki pedig a kamera mögött áll, ő fogja az egészet rögzíteni, igaz? Igen, és ő fogja felrakni az internetre, hogy ti lássátok, hogy igenis lehet boldogulni, és van új a nap, és Ferikével együtt megváltjuk a világot. Igen, és látják, hogy a magyarok csinálják az egészet. Szóval arról van szó, hogy mindannyian végig az interneten végigkövethetitek a mi példánkat, az úttörő példánkat. Mert voltak épp arról van szó, hogy mindenki magyar a világon. Mindenki magyar a világon. Mindenki magyar a világon. Újra. 50 metróvonal van Londonban, spanok mesélték nekem a múltkor. És itt pedig 50 évig tervezik, hogy ez is kamu ez az egész. Hogy mi? Your queen is a Hungarian. Your queen half Hungarian. Lizzie is a you know man, Lizzie the Queen is a half Hungarian chick. I know that. Yeah,